A MOL Magyar Kupában a legjobb 8 közé jutás a tét. Tiszta sárgában csapatunk, a mérkőzés pedig Kecskés Barnabás bravúros vetődésével kezdődik. A 8. perc hozza az első fehérvári helyzetet, nagyszerű a távoli lövés, de Barni a levegőben úszva ki tudja tolni azt szögletre. 34. perc a mérkőzésen, fehérvári ellentámadás, de Kecskés Barni ezúttal Katona Mátyás lövését védi. Most már Gyirmótnak volt 3 komoly kecsegtető helyzete ahhoz, hogy megszerezze a vezetést. Mérkőzésen is, amikor szintén hazai pályán szerepelt a gyirmóti csapat. Nyári esettel, de ezt engedte tovább a játékvezető, Kecskés jön és szedi össze a labdát. Cselt nem lövi el, passzolni akar, Kecskés szedi föl. Mezben pályára lépő Gyirmót FC Győr, a fekete mezes vendég Szombathelyi Haladás együttesét fogadja, és rögtön itt 23 másodperc játék után az első lövés szombathelyiek részéről. Kecskés, aki már régen találkozott a labdával, most egy még mindig Szombathelyi lábakon rát, és a hosszún a lövés, és Kecskésnek kellett védeni, még mindig ott van Rácz Barnabás elől. Mikosnak folytatódhat a játék. Polgárnak a kidobát. Szép játék, Szabó adja be, és megpróbáltak. Kap végzi el a kirúgást, visszateszi Kecskésnek. Jó lehet. Adnak a végét Csabaja. Tóth. Cékus. Kecskés. Mikló. Beadja, és Kecskés. Így viszont egy hatalmas kontra lehetőség. Uram! Nagyon nagy labdát adott. Középet kérik, DM kapja. Rác középen. 1-2 pont választja el csak a csapatokat az utolsó 2 helytől. Mindenki próbálna menekülni, de valahogy senkinek sem sikerül, rengeteg az X. A másodosztályban nagyon kiegyenlítettek, és azt hallani egyébként, hogy nagyon felkészült szakember, és hogy nagyon jó edző lett belőle. Szerzi. Borvető. Kapura fordul, Kecskés üti oldalra. 45. perc. Haris ellövi, szép volt, hozzáért Kecskés, nagyot kellett mentenie, a Gyirmót foglalta el, úgyhogy egyetlen egy változtatás. Itt a második félidőre helyzete is volt, közel állt a gólszerzéshez is Alexander Jovics együttese, úgyhogy a Gyirmótnak valamit ki kell azért találnia, azt gondolom itt a szünetben. Védelem mögébe pöccintett labda, Kecskés jön. Helyzetben Kecskés. Budák. Az 5-ösre rúgja, és sikerül is fejelni, de Kecskés fogja. Haris, Bogyicska, Varga laposan lő, Kecskés. Kecskés. Piscsúrnak maga. Az jó a Szegednek, ha ott hátul passzolgat a Gyirmót, mert abból helyzet nem lesz, gól meg pláne nem. De hát helyzet eddig sem volt igazából, a Gyirmót gyösen tolta meg. Kotula már a 16-oson belül. Kecskés vetődik rá a labdára. Ő. Palincsár kicsit hosszan tolta meg magának. Nem volt tökéletes a csel, és így tehát a Szeged nem hagyja. Kihozzák a labdát, Novák Zsomborra rövid alsót célozta, nagyon onnan más nem lehetett rúgni.
elég kiszorított volt a helyzet. Nagyon érdekes egyébként, a Kecskés ugye kikerült a kapuból úgy, hogy forduló válogatottja volt az előző fordulóban. Ezért ez nem szokványos. De hát sok edző ilyenkor azokat a játékosokat próbálja meg az előtérbe helyezni, akiket azért jobban ismer.